Sziasztok! A mai videóban apa-lánya főz együtt, a menü pedig nem más, mint babgulyás bográcsban. Következzenek a hozzávalók. A babgulyáshoz szükségünk van krumplira, vöröshagymára, répára, fehérrépára, paradicsomra, fokhagymára, zellerre, paprikára, petrezselyemzöldre, füstölt bordára, marha lapockára és babra. Só, bors, őrölt piros paprika, babérlevél, őrölt kömény paprikakrém. a bogrács alatt nagyon lobog a tűz, ezért feltesszük a babot egy kis vízben főzni, addig Lilla felszeleteli a hozzávalókat. Amíg Lilla földarabolja a többi hozzávalót, addig én felteszem a pörköltet főni. A bográcsba beletesszük a sertéssírt, majd rátesszük a hagymát pirítani, végül pedig majd a húst kérgesíteni és a hagymával együtt pirítani. A hús vizet fog engedni. Később kerülnek bele a zöldségek, majd legvégül a krumpli és a csipetke. Besötétedett, de elkészült a nagy mű.